Sminkek, amiktől én meg szeretnék válni, nem szeretem őket, nem igazán használom, régiek már, és kiszortíroztam őket. Itt van ebben a kis dobozban jó néhány termék, amiktől itt szeretnék megválni, mindenféle rossz indulat nélkül. Én nem szeretem őket, nekem nem működnek, több mindent is használok ezektől a márkáktól, amikkel meg vagyok elégedve, viszont kimondottan ezeket a termékeket én nem szeretem. Ez nem azt jelenti, hogy nektek, vagy neked sem válhatott be a termék, én nem a márka ellen vagyok, ez itt most arról fog szólni, hogy mi az a termék, ami nekem nem működik, és hogy miért nem működik, mindenről el fogom majd a videóban mondani a véleményemet. Valószínűleg nem ez lesz életem sminkje, na de kezdjünk is el. Egy arcápolási termék is, amit tegnap reggel használtam, egy arcmaszk volt, és amint láthatjátok, ez lett a végeredmény. Estére csupa pattanás lettem, úgy döntöttem, hogy akkor készítsem el ezt a videót, amiben olyan termékek is vannak, amik már valószínűleg tartom, hogy le is járhattak, és hogyha már ilyen tökéletes a bőröm, akkor tegyünk még rá egy lapáttal. Amivel én mindig kezdeni szoktam, sminkelés előtt, az ajkaimnak a hidratálása. Na most itt is találtam egy terméket, amit én ajándékba kaptam Magyarországról. Ez a termék lenne a Gata Plump It Up. Hyaluron savat is tartalmaz, és vegán kollagént. Na most nagyon megörültem neki, ami a nevét illeti. Ananászos, piña colada, amit a nevében is benne van. Csúszós, kellemetlen, amikor belefolyik a szembe az íz, de akkor nagyon erős, valószínűleg, hogy a torkomat is fogja most egy kicsit ingerelni. Nem érzem azt, hogy hidratálná, olyan, mintha megülne az ajkaimon, és nem akarna beszívódni. Le is van már kopva róla, de szerintem felismeritek ezt az üveget. Charlotte Tilbury-nek egy ikonikus terméke, ez a primer. Igazából a hétköznapokban én már nem szoktam primert használni, nekem elegendő leginkább a fényvédő krém. Eszembe jutott, hogy én őt már nagyon-nagyon régen használtam, az utóbbi időben nagyon zsíros volt a bőröm, és nem éreztem, hogy nekem erre a termékre szükségem lenne. Leginkább a mattítást, a mattfést szerettem, és úgy éreztem, hogy ettől még jobban utána zsírosodik a bőröm. Sötét, én úgy érzem, hogy ez a 3-as szín, ez a light medium nekem sötét. Oké. Szerintem ez megromlott, ezt ki fogom dobni, ez már nagyon-nagyon régen megvan, egy pár éve. Igazából nem szeretném, de muszáj. Hát ez nagyon-nagyon büdös. Ez nagyon-nagyon büdös ez a termék. És félek, hogy még tovább rontja az amúgy is romlásnak indult bőrömet. A fény az gyönyörű, a színe sötét. Valószínűleg tartom, hogy oxidálódott ez a termékem is, mint egy jó pár még, amit felfedeztem a kollekciómban. Még egy kicsit. Nap reggel használtam egy arcmaszkot, ami sajnos pattanásokat okozott, és este, amikor belenéztem a tükörbe, akkor már itt bárki jött. Következő az alapozó lesz, amit nem régiben vásároltam a drogériákból egy pár hónapja, 2 hónapja. A Trendy Tapnak ez egy újdonsága, a Perfect Poreless nevű 24 órás mat alapozója, ami 5% niacinamidot is tartalmaz, és az árajánlat az a 0,20-as. Próbáltam 5 napig, abszolút nem éreztem magam jól ezzel az alapozóval, mindenféle technikával, primerrel, hidratálókrémmel, ecsettel, szivacsal, mindent kipróbáltam, de sehogy nem működik nálam. Egyébként így néz ki a termék, pumpás, ami szerintem tökéletes. Nagyon szeretem, üveg, tényleg nem volt drága, 2000 forint körül mozoghat az ára, hogyha jól satszolom, és csomagolása szuper, pumpás az adagoló feje, amit én nagyon szeretek, mert könnyen lehet adagolni, és igazán minőségi. Azért vásároltam meg, mert felkeltette az érdeklődésemet, hogy rá van írva, hogy mat. Mat, amire az van írva, én nekem nagyon szimpatikus, sőt, az elődjét is szerettem, amit mai napig lehet kapni, éves kedvencekben is benne volt zöld-kék színű. Nem tudom most a nevét, de szintén csak a márkától, viszont ez az alapozó nekem abszolút nem vált be. Többször is teszteltem, minden napokban egy hétig, és azt kellett mondjam, hogy ezt ki kell szortíroznom. Aqua, igen, ez egy vízbázisú alapozó, nagyon folyékony is, előtte pedig nem ráztam fel. A fedése nekem a hétköznapokban tökéletes, nem túl erős, viszont azért mégiscsak az apró hibákat, azokat elfedi, viszont itt, amit láthattok rajtam, pattanások, azokat nem tudta teljesen elfedni, ami engem egyébként nem zavar. Eldolgoztam mindenhol nagyon szépen, egyébként a kamerából nektek úgy jöhet át, hogy
szép. Nekem is egyébként most így a tükörből semmi gond nincs vele. Amiért én ezt az alapozót nem szeretem, hogy ez nem matt. Amint láthatjátok, glow és fény mindenütt, és ráadásul tapad és ragad is, és hiába fixálom le, nyilván mindig a sminkemet leszoktam fixálni, ezt még duplán is lefixáltam, amikor használtam és teszteltem, de sajnos nem mattult be. Ugyanolyan fényes, tapadós és ragadós, kellemetlen, érzem, hogy rajta van és viselem a bőrömön, és engem ez zavar. Használtam most Charlotte Tilbury-nek a Hollywood Flawless filterét, viszont az nem ragadt. Fényes volt tőle a bőröm, nagyon szép volt, de nem ragadt. Sajnos nem tetszik. Másik a zöld színű. Azt én szeretem, nézzétek vissza, éves kedvencekben mutatom. Tártnak a Shape Tape korrektora, ami annak idején iszonyatos hype vette körül ezt a terméket is. Na most én is megvásároltam, a legvilágosabb árnyalatban, hogy olyan fehér maradt, mint annak idején, viszont akkor nekem azt tetszett, és én azt szerettem. Szerencsére nincs sok már benne, el is használtam szinte az egészet. Annak idején ez egy kedvenc termék volt, szuper termék, viszont nekem sok, és a színesen passzol, meg régen megvan már. A termékek alatt, mintha viszketne a bőröm, nagyon kellemetlen érzés. A Tarte Shape Tape korrektora nekem annak idején nagyon jó volt, szerettem is, már nincs sok benne. Ma már nem tetszik a színe, vastag, szárít is, és már nem nekem való, le is járt, úgyhogy ezt a korrektort is én ki fogom dobni. Catrice Cosmeticsnek a 18 órás HD matt púder alapozója, ami 15 faktoros fényvédőt is tartalmaz. Színezett hidratáló krémet használok, akkor mindig ezzel fixáltam az egész arcomat, ezzel a púder alapozóval, de nekem mindig az volt az érzésem, hogy megült a bőröm. Az árnyalat, ami nekem megvan, a 0-10-es V árnyalat, és az egyik oldalamat ezzel a púderrel fogom majd fixálni. Ez az alapozót, ami elvileg matt lenne, nagyon le kell fixáljam, mert iszonyatosan fényes és tapad, a hajam is egyfolytában ragad bele, kellemetlen, nagyon. Laura Mercier-nek a Translucent púdere, és én imádom azt a púdert, az eredeti púdere, és nekem most itt megvan egy mini verzióban egy másik, aminek van színe. Na most nem tudom mi a neve, mert szintén csak ugyanaz van ráírva, vagy Translucent, ami nekem az eredetire, de az megint másabb, és ezt tudom, hogy ez egy két különböző termékről beszéltünk, már láttam és megnéztem a Douglasban is. Na most szerencsé, hogy ez egy mini verzió, szintén csak ajándék volt, de nekem abszolút nagyon-nagyon sötét az árnyalat, másodszorban pedig ez egy highlighter. Belemegyek, vettem belőle fel rendesen. Nem tudom, hogy mennyire látjátok, de ez a termék, ez nekem nem egy púder, hanem egy highlighter. Egy hétköznapi, nagyon szoftos, visszafogott, aranyfényű highlighter. Viszont ez a piacon úgy szerepel, mint Translucent púder. De ezt megtartom, mert highlighterként még működhet. Viszont púderként abszolút nálam nem. Biztos ismeritek a Benefitnek a Hula nevű bronzerét. Na most ez a másik verziója, a Hula Lit, ami egy világosabb árnyalat, és pont emiatt kellett kiszortíroznom, mert nekem nem jó, túl világos, nem észrevehető az arcomon, és hogyha viselem, akkor egy idő után el is tűnik onnan, és őt szeretném most ezáltal kiszortírozni, de őt tovább fogom ajándékozni majd. Többször fel kellett építgetnem, még elértem ezt a szín árnyalatot. Valami látszik, valami ott van, egész nap nem tart, és a színe sajnos a hétköznapokban, hogyha gyorsnak kell lenni, mint mindig gyorsnak kell lenni, akkor erre nincs idő, és nem az én színem, sajnos nem az én színem. Jó. Highlighter, amit én az elmúlt 1-2 hónapban használtam, mert szerettem volna használni, viszont sajnos meg kellett, hogy állapítsam, és bevalljam magamnak is, hogy ez nem működik. 10 éve szerintem egy ikonikus termék volt, és mindenki imádta. A Soft and Gentle highlightere a MAC-nek. Nekem ez már nagyon csillámos, csillám, és kész. Az árnyalat egyébként szép, mert nem sötét, és nem is világos,
Ezért is használtam én a hétköznapokban, úgy voltam vele, hogyha oda volt téve a fürdőbe, azért nyúltam, ami ott van. Csillámos, porzik is, nagyon porzik, és egyszerűen nem idomul az arcommal, szépen beleolvad, és egy fénygló, hanem ott vannak azok a kis apró szemcsék. Ez már nem én vagyok, biztos vagyok benne, hogy annak idején megállta a helyét a piacon, viszont manapság már tele vagyunk, és annyi a választék, és a márkák elözönlenek minket a termékeikkel. Én szeretem a márkát, viszont ez a terméke nekem már nem vált be, és nem is biztos, hogy én ezt továbbra is fogom használni. Úgyhogy őt is kiszortíroztam, nem szeretném, hogy itt álljon a fiókomban, ettől vannak nekem step highlighterek is, természetesebb, és őt szeretném továbbadni. Pirosító, Natasha Denona Blush, amit annak idején ajándékba kaptam még Bernie-től, szerettem is, de úgy emlékszem, hogy már akkor sem működött, valószínűleg emiatt nem is használtam tovább. Most a minap a kezembe akadt, és nem. Úgy döntöttem, hogy őt is tovább szeretném ajándékozni, kiszortírozom, mert problémám van, megmondom őszintén, itt vannak a színek, tartalmaz egy gyönyörű tükröt is, és 2 darab pirosítót. Pigmentáltságával vannak nekem problémáim, hiába építgetem. Igaz, hogy nem az a jó termék, ez nem azt jelenti, hogy minél pigmentáltabb, akkor a termék annál jobb, ez nem igaz. 5-ször oda-vissza, és még mindig nincs ott semmi, hamar le is kopik, sok időt vesz igénybe, és kicsit játékos, amire nincs időm. Kicsit barackosabb, sötétebb árnyalat. Egyszerűen nem akarok lenni, nem tudom, hogy ti látjátok-e. Ide az orcámra. Nem számoltam eddig, de lehet, hogy már lassan 10-nél járunk. Próbáljuk meg ezt a szint akkor. Nem érünk rá ilyenekre. Körülbelül 20-szor, 10-10-szer mentem bele mind a kettőbe és az árnyalatokba is, ami az ecseten ott volt, az arcomon már kevésbé látszik, úgyhogy mindenképp szeretném ezt a terméket továbbadni. Következő a szemhéjfesték lesz, onnan is kiszortíroztam egy párat, viszont ami nekem legnagyobb csalódás volt, amit vásároltam a tavalyi évben, mindenki szereti, mindenki imádja, és csak jókat hallottam magáról a márkáról és a termékeiről is. Viszont nekem ez egyszerűen nem akar működni, bárhogy is próbáltam már, és feladtam, megmondom őszintén, kiszortíroztam. A márka nem más, mint ez a Myrix, és ez a Color Fix Foils egy krémes szemhéjfestéke. Összerázom. Gyönyörű egyébként, gyönyörű, szép aranyszínű. Hiába nézegetem az ecseteket, itt van előttem szinte az összes, egyikkel sem működik, nem akar. És mutatom nektek. Felveszek az ecsettel belőle, és felveszem Először nagyon vizes az állaga, váltam már természetesen mindenhogy, most nem került alá bázis, ez nem befolyásolja a terméket, így sem úgy sem működik, én már próbáltam mindenhogy. Egy másodperc alatt megköt, és utána már se satírozni, és semmit nem lehet vele csinálni. Hiába az ujjammal felvittem, és beleütögettem, egyenletesen próbáltam eloszlatni kevés terméket, akkor sem működött, és folyamatosan összemegy, tapad és ragad. Életem legnagyobb csalódása volt, hogy ezt a terméket megvettem olyannyira, hogy nem is szívesen próbálkoznék tovább nála. Úgy érzem, hogy azok a termékek, amik neki vannak, nem egészen nekem lettek kitalálva, úgyhogy kiszortírozom. Dose of Colors-nak a Katy és Desi egy közös kollaborációt a márkával, és láthatjátok a színeket, amik manapság már kiszáradtak, a mat színek lehet dolgozni, kicsit foltosak. Ide a szempillatövethez szeretném elmélyíteni ezzel a csokoládé színnel, ezzel a barnával a sminkemet, hogy mégis azért a smink legyen. Ez a csoki szín, ez még nagyon jól pigmentált, nem tudok rá panaszkodni. Megpróbálom még kicsit összesatírozni ezt a barnát. Esetleg az arany egy kis kékkel, villámdarabok. Annak idején ünnepeltem ezt a palettát, tényleg örültem neki, én voltam a legboldogabb, amikor megvásároltam. Most már nem lehet kapni, nem szeretném hordani, kamera elé mutatni sem, úgyhogy ezt is kiszortírozom. Szintén csak csillámosak, krémesek, a márka pedig a Stila, amit én nagyon szerettem, annak idején imádtam őket, ezeket ajándékba kaptam, én magam is vásároltam a márkától többet is, beszáradtak. Nem tudok már belőle kivenni terméket,
peregnek a csillámdarabok, szvacsolni sem igazán tudom már, egyébként gyönyörűek voltak, és én imádtam használni, hogyha egy gyors és mégis feltűnő csillogós minket szerettem volna, akkor ezekért én szívesen nyúltam, és nem arról van szó, hogy én kihasználtam a termékeket, mert nem. Pereg, potyó, huha. Mennyire szerettem én őket annak idején, mikor eszedbe jut és újra használnád, akkor pedig így jársz, hogy már nem tudod. Biztos, hogy kiszortíroztam, vagy valahogy visszakerült a fiókomba, régen meg van már romolva, vagy lehet, hogy csak egy csalódások videóban mutattam be nektek. Fenty Beauty-nak Stuna Lip Paint. Én ezt kiszortíroztam azért, nagyon büdös, olyan, mint a döglött hal szaga, és már így is szépek vagyunk, szóval nem biztos, hogy ez még segítene rajtam. 1,5 év, 2 év alatt el kell, hogy használd, különben meg fog romlani, és nagyon hamar megromlott. Nem csak ebben a színben van meg nekem, hanem egy másikban is, és ajándékba is adtam már barátnőmnek, megromlanak. Nagyon-nagyon sajnálom, mert az állaga az szuper volt, a színe is gyönyörű volt, imádtam, kedvences videóban is benne volt, viszont ezt csak most tudom nektek mondani, így, hogy eltelt már pár év, hogy hamar, nagyon hamar romlanak, és olyan büdös, hogy nem is tudom, miért akarom megint megszagolni, inkább leteszem, mert van még itt egy-két finomság, ami nekem nem vált be, mint például a Superstay Maybelline New York, egyébként szeretem a márkát, olyan matra szárad, hogy kiszárítja a számot, és utána cserepes lesz. A 60-as poét, viszont már most, ahogy beszélek, érzem, hogy elnehezíti a számot, hogy ott van az a termék, tetszett nekem a színe, ahogy felvittem, az is jó volt, viszont ahogy most így egyre jobban szárad le, már a számot sem tudom lassan mozgatni, mert annyira cserepes lesz, érzem, hogy ott van rajta, ott ül rajta a termék, kellemetlen és zavaró. Megkeményedik, és akkor lehet beleírni a hóba. A giliszta. Ajándék volt szintén csak, és nem akarok hálátlannak tűnni, de nekem nem vált be Guerlain Paris márkának, amit gondolkodtam rajta, hogy ide tartsam-e. Terracotta Kiss Delight Peach szirup a neve benne. Ez tényleg csillám. Olyannyira lila, narancssárga és lila fényben zöld, mindenfélében sziporkázik. Darabosan jön le a számról ez a szájfény, mat szájfény, és még én szeretném ezt a toppert is, topperként működik, mint fényes csillogó szájfény, ami csillámdarabokat tartalmaz. Engem zavar, amikor belefolyik a számba. A csillámdarabok, hogyha bekerülnek és elkezdik karcolgatni a fogamat, akkor az nem annyira kellemes. Mióta felvittem az alapozót, a terméket az arcomra, elkezdett itt viszketni, és már ott jön ki a pattanás. Igen. Na de van itt egy termék, amit régen szerettem, lehet azért szerettem, mert más is szerette. Manapság már nem így gondolkodom. Annak idején kedveltem is és használtam. Az eredeti The Original Brow Soap Brows szemöldökformázó kis szappan, ami ilyen kis mini tégelyben van, és láthatjátok is, hogy én ezt rendesen használtam még annak idején. Most egy kicsit fújtam bele egy kis fixáló sprayt. Látszik néha, nagyon közelről nézem, hogy ott vannak a kis apró darabok a szemöldökömön, ezek a szappan darabok. Egész nap nem lesz tartós tőle. Lehet, hogy egy kicsit sok van rajta most a kefén, de a szemöldökömre meg nem akarja felvinni. Remélem másnak jobban be fog válni. Én nem szeretek vele játszani. Homlokomon is látszik, hogy beleült a ráncokba. Elővettem egy szempilla spirált is, hogy gondoltam, hogy működhet, csak így kamerán kívül szerettem volna használni, de mint kiderült most így élőben, ez a szempilla spirál is egy csalódás, őt is ki fogom szortírozni. Nemrégiben vásároltam a Tikemexben, de úgy érzem, hogy bele is van száradva egy kicsit, vagy már nem az eredeti, az állaga. Az Zoévának ez a Black, az Infinity Potential Mascara Full Volume. Na most nekem így kicsit összetapasztja a szempilláimat, nagyobb volum nem lesz, és én nem szeretem már, amikor ilyen félig beleszáradt,
össze-vissza tapasztó, ragasztó a szempillaspirál, úgyhogy ez most, ezt a terméket én nem terveztem ide, végül is bekerült a videóba, ő se a kedvencem, úgymond ő is egy csalódás. És az utolsó termék és spray a L'Oréal Parisnak a Shake and Glow, amit annak idején szerettem, már csak ennyi van benne itt, és igazából én nem használok már setting sprayket a hétköznapokban. Ez egy glow spray, ami fényt ad még az arcomnak, extra, nem elég, ami rajta van. Fú, ennek már az illata sem olyan, mint régen. Ennek a spraynek már az illata is megváltozott, igaz, hogy még érzem a finom illatát, de azon belül már megy egy irányba, ami úgy érzem, hogy meg lesz ramolva. Szerencsére már csak ennyi van benne, úgyhogy nem nagy szívfájdalom megválni tőle és kidobni. Én nem szeretem az extrém glow-t, az én bőröm pár óra múlva az én bőröm így is úgy is újra fényesedik. És végül is láthatjátok, elkészült a sminkem, még egy csalódás, ezt is ki fogom szortírozni. Közel vagyok, hogy ti is lássátok ezt a gyönyörű sminket. Na most az arcom már szinte, hogy itt nagyon fáj a pattanás, ami most elkezd kijönni itt az orromnál a termékek miatt, mert ez még nem volt ott, vagy lehet, hogy kialakulóban volt valami, de némelyik termék már nem volt friss. A homlokomnál is összecsúszott az alapozó. Ez a sok termék, ez a rengeteg réteg anyag, ami az arcomon van, érzem a számon is. Összement a szájfény és a mat szájfény, a Maybelline, amit használtam, és a Guerlain összekeveredett, és nagyon-nagyon csúnya lett. Szememről pereg le folyamatosan Danessa Myricks-nek a terméke. A bronzosító és a pirosító is egy nagyon minimálisan látszódik, de azért, mert körülbelül 20-szor belementem a termékbe. Örülök, hogy elkészítettem nektek ezt a videót, és ezektől a termékektől én végleg meg szeretnék válni. Nektek meg lenne és működik, akkor azt nyugodtan írjátok meg a kommentárba, hogyha ellenkező véleménnyel lennénk, azt is. Természetesen remélem, hogy emiatt senki nem sértődik meg rám, hogy a kedvenc termékét én lehúztam. Én utálom ezeket a termékeket, vagy ha nem is utálom, mert ez csúnya szó rá, de abszolút nem tartoznak a kedvenceim közé. Szeretném őket továbbadni, a legtöbbet kiszortírozni, mert már le is jártak, ezt érzem is a bőrömön, és hogy most, hogy végeztem a videóval, szeretném azonnal lemosni a sminkemet, és végre kicsit komfortosnak érezni magam smink nélkül itthon. Úgyhogy ezt kívánom nektek is, hogy legyen tovább szép napotok. Puszilok mindenkit, sziasztok!